Ott van Ádám, mindjárt. Szamirának igen jó a taktikája, meg Ádám is, hát volt. Ádám, te gyakoroltál? Hát ő megeszi a csutkáját is, az a jó. Belülről a harab. A következő az egy Büdi, perc. te is jól haladsz? Csináld. Csak meg ne fulladj, azért rágd meg rendesen. Nem mondod. Hát ilyen nem. Hát nem. Nem csinálnánk egy olyan versenyt. Jó legyen. Legyen formászás. Mindjárt, csak megnézem, hogy ki fog nyerni. Gyerünk, vagy nem feküdt. Hajrá, Ádám. Futta! Ügyes vagy. Gyorsan. Ádám. Gyorsan csutkáját. Van egy szolvi? A csutkáját is erre volt. Nem tudom. Gyorsan, gyorsan. Ádám. Azt most már színét egyet csak nézek közepén. Gyerünk, Szani. Ne nézel, Csabi, húzd bele! Ádám. Hajrá, Ádám. Vili, mondj. Jó, mi vagy van? Szuper! Fordítsad meg. Fordítsd meg. Beleharapsz, és akkor úgy, hogy fejjel lesz. Tényleg jó? Fordítsd meg fejjel lefelé. Hagyjad. Szólj akkor. Hajrá, Ádám. Ez az! De ügyes. Szamirának meg esik ki. Hajrá, Ádám. Nagyokat. Ő szereti? Szuper! Hajrá, Ádám. Tudni van a szám, hogy folyik? Törni is. Hajrá, Ádám. Úgy jó. Ez a vesik. Majdnem jó volt. Hajrá, Ádám. Fúj. Csap meg a szája. Gyorsan, Csabika. Ádám. Ne várj, csak arra. Borka, egy kicsikét told meg oda neki. Borka. Hajrá, Ádám. Csúszik el. Nem lehet fogni, Réka. Csak oda tolni, mert ő neki már nagyon messze van. Meg kell enni mind az egészet? Hajrá, Ádám. Oda egy. Jó, a Szamirával volt verseny, hogy hívják? Ádám. Vilmos. Hát a Vilmos... Gyorsan. Nagyon ügyes vagy, Vilmos. Hát ez annak nagyon jó örlői vannak. Csak az asztalban ne harapjatok. Ja, az asztallap az marad. Nem baj, hagyd. Első Szamira. Hajrá, Ádám. Hát az már a magja. Első Szamira. Ádám. Vili, gyorsan. Ádám vagy Vili. Úgy, vállalni, segíts be, azaz. Várj meg, ne fulladjon. Még innen. Jó, még egy kicsit a csutka marad. Ádám. Gyorsan. Még egy jó. Jó, második Ádám. Harmadik Vili. Kész. Nem baj, ügyes voltál, Csabi. Csabika már kezedbe megfoghatod. Csabika.